Működőképessé tesszük a közlekedést. Pontos menetrendet követelünk. A MÁV járatai az összes járatot számításba véve egy év alatt több mint 2 millió percet, azaz több mint 4 évet késnek. A levegő szennyezettségének korlátozása érdekében a tömegközlekedésre való nagyobb átállás azonban csak akkor lehetséges, ha korszerűsítjük a vasútvonalakat és pontossá tesszük a menetrendet. Felújítjuk az út- és villamos hálózatot. Amikor egy buszra vagy villamosra felszállunk, telefonunkon nem tudunk semmit sem elintézni, mert két kézzel szükséges fognunk, hogy ne rázkodjon ki kezünkből. Tömegközlekedési eszközeinket, személyautóinkat is tönkreteszik a budapesti utak. Karácsony Gergelynek a helyet, hogy kerékpár sávokkal és egyéb intézkedéseivel bénította volna meg Budapest közlekedését, inkább az utakat kellett volna felújítania. Az állomásokat biztonságossá és tisztává, az időjárás viszontagságaitól védetté tesszük. Mindennapos lett a garázdaság, rablás, lopás, az utazóközönség megfélemlítése, a kalauzok, jegyellenőrök bántalmazása. Állandó biztonsági őri vagy rendőri jelenléttel tennénk biztonságossá az állomásokat. A 2021. januárja óta végzett kőbányai és kispesti közbiztonsági sétáink egyik részeként a Köki és az Őrsvezértere végállomásokon ügyelünk a rendre. Augusztus óta azonban a rendőrség állandó jelenlétét örömmel fogadtuk. A hajléktalanok utcáról való eltávolításával biztonságosabbá és tisztábbá tennénk az állomásokat, de több szemetest is kihelyeznénk, és a szemetelőket szigorúbban büntetnénk. Kőbánya Kispest, Kőbánya alsóvasút állomásokat valóban felújítanánk, és Kőbánya alsó buszpályaudvarát is az időjárás viszontagságaitól védetté tennénk. Fedetté az eső és az égető nap elől, és fűtötté a téli időszakban. A vízelvezető rendszer korszerűsítését is szorgalmazzuk. Évek, évtizedek óta problémát jelent, hogy egy hirtelen jött nagyobb esőt követően a villamos sínek víz alá kerülnek, különösen a Maglódi út mentén, és ilyenkor a villamospótló autóbuszok szállítják az utasokat. Amikor viszont az éles sarok aluljáróját is elönti a víz, akkor megjelenik a villamospótlóbusz pótlóbusz. Az ilyen kellemetlenségeket tudjuk elkerülni a korszerűsítéssel.